Centiről centire vissza kell foglalni a hazánkat négyzetméterről négyzetméterre. A Strabag nevezetű osztrák vállalat évtizedek óta visszaél ennek az országnak a kiszolgáltatottságával, ennek az országnak a gyöngeségével, pénztelenségével, és most jött el az idő, hogy megmutassuk, hogy nem hagyjuk magunkat. A Strabag a rendszerváltozás után. A Strabag a rendszerváltozás után megszerezte a kőbányák jelentős részét, ezzel kizárólagos jogot szállított alapanyag beszállítása az útépítésekhez, ezzel saját magát nélkülözhetetlenné tette, megszerezte autópályák megépítésének a jogosultságát, ezek a külföldi vállalatok más multikkal együtt elfoglalták részben ezt az országot, és a mi szegénységünk, nehézségünk, gyötrelmünk részben abból áll, és annak köszönhető, hogy mennyi helyet adtunk át külföldi vállalatoknak. Centiről centire vissza kell foglalni a hazánkat négyzetméterről négyzetméterre.